Nos hát eljött az időszakos karbantartásnak az ideje, itt a Mercin. Ez most magában foglalja az olajszűrőcserét, légszűrőt, utastérnek a levegőszűrőjét, ugye itt az olaj, illetve, hát, vagyis ez nem is, ez az üzemanyagszűrő, gázolajszűrő, illetve ugye az olajszűrőnek a cseréje. Ehhez először is, hát alulról lebontottam már a burkolatot, innen pedig le kell venni a fölsőt. Itt ugye ilyen patentok fognak. És már is hozzáférhető a dolog. Picit előtte megjárattam az autót, átmelegedjen valamennyire az olaj, könnyebben csorogjon ki. Ez egy külön jó móka, ez ha nincs az embernek szerszáma, ezt igen nehéz kitekerni, pláne itt ezen a helyen egy 211-esen azért egyszerűbb a dolog. Meglazítjuk itt a olajbeöntő nyílást. Emulzió az nem látható rajta. És hát le is lehet belőle engedni így az olajat. Nos hát ugye ezt a 13-as csavart kellene kitekerni, és le is jön az olaj. Most amúgy is ki akarok próbálni egy másik technikát, hogy ne fröcsögjön szanaszéjjel az olaj, de csináljuk. Sosem szoktam egyébként nagyon meghúzni, itt ugye a réz alátétet, hát ez ahogy én csinálom, ez nem a legmegfelelőbb mód. Ezt minden egyes alkalommal ki kellene cserélni. Bevallom, én ezt néha elmulasztom. Ez valószínű így lesz a mostani alkalommal is. Nos hát amíg lecsorog az olaj szépen, addig van idő kicserélni a többit. Kezdhetjük is mondjuk az olajszűrővel, és szépen haladunk tovább a többivel. Az olajszűrőhöz ugye egy ilyen leszedőkupakot szoktam használni, vagy egy ilyen speciális kulcsot. Ez egy ilyen 14 lapfejű, valami nem a legjobb minőség. Ez egy ilyen készletben van, de tökéletesen leszedi egyébként. Még annól, aki szerelte korábban, azt tett olyan szívességet, összejelölte. Ehhez szoktam egyébként igazodni. Tehát azon egy picit túlhúzom, és akkor rendben is van, és akkor így nem szoktam a meghúzási nyomatékot figyelni. Máskor én ezt az előző autómon csináltam ilyen szalagos fogóval, meg lehetne még láncossal. A szalagos az nagyon macerás volt egyébként, meg van még az a fogó, de nem annyira szeretem, sokkal egyszerűbb ezzel.
Szóval hát itt ez esetben Manfilter olajszűrő, általában ezt szoktam használni, meg vagyok vele elégedve. És hát ugye ezt csak így szimplán le kell húzni. Utána jöhetnek a tömítő gyűrűk. Itt érdemes neki a helyét megjegyezni, itt ugyan látszódik, hogy van egy rész, amit össze lehet keverni, azzal, hogy hova menjen a tömítés. Talán annyiból könnyebb megjegyezni, ugye, hogy itt a menetnek a vége, és akkor ezt követi a vastag tömítőgyűrű. Ennél a fajta olajszűrőnél nem mindegy, hogy hogyan tesszük bele, mert tehát azért vannak rajta ezek a jelölések, ezt a szintet el kell neki érni. Egyébként szokott lenni hozzá rajz, és azt mutatja is. Tehát az úgy nem jó, az egyik vonalnak el kell tűnnie. Lényegében ez mehet is vissza a helyére. Mondjuk nem volna kár, hogyha ilyen szemétdarabok nem kerülnének be vele. Kész is.
Na és akkor jöhet a levegőszűrő is. Látható, hogy a motorvezérlő egységnek a hűtését azt így oldották meg, hogy az itt keresztül áramló levegő az hűti. Amire hát itt a motortérben szüksége is van. Ez mindig, mivel ennek a belseje kúpos, hogy ne jöjjön le könnyen, ezért ezt mindig elég nehéz levenni. Hát azért látszik, mennyi koszt össze tud szedni. Ez a szűrő egyébként 2 éves. Ugye előzőleg egy Filtron szűrő volt benne, most már leszűrőt fog kapni. Volt már benne olyan, hogy használtam már korábban ilyet, ez is teljesen jó márka. Látszik, hogy ugyanaz. Itt látható egy gumitömítés, ezért nehéz lehúzni. Kicsit itt megtakarítom. Jobban tömítsen. És mehet is a helyére, ugye ebben fog belemenni a csavar. Így helyen is van. Mehet vissza a fedél.
Nos hát jöhet az üzemanyag szűrő. Ez ugye itt egy műanyag házban van benne, az előző 211-es Mercedesnél ezt ha jól emlékszem, 2 darab csavar fogja a bilincsét neki, vagy legalábbis azt, ami beleszorítja a helyére. Itt pedig simán csak patent van. Ha jól látom, igen, ezt egy csavarhúzóval ennyi le lehet pattintani, arra vigyázzunk, ne repüljön el. Ennyi, így már laza is. Csöveket le kell venni, azon a bilincset kilazítani, csatlakozót lecsatlakoztatni. Ugye, mert ez fűti az üzemanyagot, ez olyan fajta szűrő. Hála jó Istennek. Így csökkentve a károsanyag kibocsátást és a fogyasztást cserébe. Annyival drágább is. Igen, rosszul gondolkozom, mert ezt ugye ezeket a bilincseket úgy kell így lepattintani ezt a részét. Így, és így lazulnak ezek meg. Visszafelé pedig kombinált fogóval, vagy valamilyen. Jaj. Fogóval le lehet őket lazítani. Most ugye azt kellene megakadályozni, hogy az üzemanyag itt minden irányba folyjon. Erre a mindenre jó olajosrongy. Igen. Hát nem olyan egyszerű ezt lejátszani innen. Miután ezt lecseréltük, ugye arra kell figyelni, hogy meg kell várni, amíg föltölti a szűrőt üzemanyaggal a pumpa. Utána érdemes csak egyáltalán elindítani, illetve elégteleníti magát a rendszer. Ez nem feltétlenül rossz jel, hogy kicsit nehezebben jön le, mert ez azt jelzi, hogy jól tömít. Igen. Hát ahol fát vágnak, ott hullik a forgács. Látszik, hogy van benne. Na hát jöhet az új üzemanyag szűrő.
Ebből viszont mindig ugyanazt szoktam venni. Ezt a van filtert. Meg vagyok vele elégedve, úgyhogy... És egyébként, tehát ár tekintetében sem olyan vészes a többihez képest. És ez is kész. Nos hát, már csak a kabin szűrő maradt hátra, ahhoz pedig itt az első utas oldali ülésnél kell lebontani itt a burkolatot. Fogja 3 csavar ezt a felső burkolatot, ezt kell levenni, és akkor hozzáférhető lesz a dolog. Először ehhez ki kell hajtani itt a lábtámasznak a kárpitját, és kitekerni a csavarokat.
ezt is itt, illetve ezt az állító motort. Nem is tudom, mi ez pontosan. Hőmérő szerintem. Ezt kell lekapcsolni. Vagy lehet csatlakoztatni. És itt is van a kabinszűrő. Ennek itt biztosítékja. Hát a retesz, ami a helyén tartja, ez műanyag. Illetve, ha jól látom, van egy patent. Igen. Egyik oldalon. Azt le kell pattintani. Hát nem kézzel. Jó, már csak meg kell keresni ezt a patentet. Hát ez így néz ki. Látható a különbség. Nos, hát ezt nem mindegy, melyik irányba tesszük vissza a helyére. Onnan lehet eldönteni, hogy ugye itt mutatja, hogy a nyíl ebbe az irányba zárjuk rá a reteszt, illetve ezek, tehát itt ahol a bilincs van, ez a keskenyebb rész, tehát ennek kell ide jönni, a szélesebb ilyen része, az pedig ide a jobb oldalra fog esni. És innen lehet tudni, hogy hogy kell betenni. Sikerült visszatenni az utas oldali légszűrőt, vagyis hát a kabinszűrőt, és lényegében már csak az maradt hátra, hogy föltöltsük olajjal a motort. Megtisztítom az olajleeresztő csavart, a leeresztő nyílást is, amennyire tudom. Úgyis, mint mondtam, én ezt nem szoktam nagyon meghúzni. Eleve műanyag a karter. Amennyit így enged. Ennyi. Hát elviekben 6,5 liter olaj kellene bele. Ez nyilvánvalóan attól függ, hogy mennyire
sikerült leengedni az összeset belőle, ez általában nem szokott sikerülni, legalábbis nekem. Most ugyan jóval több ideje volt lecsorogni az olajnak, így valószínűleg több fog beleférni. Na nézzük jelenleg, hogy áll a szint. Trükkös, mert ő azt mutatja, hogy maximum van. És ugye nem ment bele, csak körülbelül olyan 6 liter környéke, 5,5-6 liter. Ezt nyilván úgy lehet leellenőrizni, hogy járatni kell egy picit a motort, az széthordja mindenhova az olajat, és annak függvényében beállítani a középszintet. Az is lesz.